Sziasztok! Elérkezett a várva várt pillanat, hogy elmondjam, mi a meglepi. A meglepi Margit-szigeten egy kis laza piknik velem és egy gitárral, és beszélgethetünk, kérdezhettek akármit, szóval gyakorlatilag egy közönség találkozó, és úgy gondoltam, hogy ott kéne, hogy legyen a fánál, ahol a videóklipet forgattuk. 4 órakor lesz szerdán, bocsánat, hogy ilyen későn szóltam, de ezt az egészet összeegyeztetni nehéz volt, és nagyon remélem, hogy ott lesztek, mert ha nem, akkor egyedül fogunk ott tücsörögni, én is a gitáros srác. Szóval remélem, hogy eljöttök nagyon sokan, szerdán 4-kor még egyszer, nagyon várom. Köszönöm, hogy visszaírtatok, és találgattatok, hogy mi volt, vagy mi lehet. Nem jött össze, de remélem azért ez kárpótol. Persze majd próbálok amúgy videókat csinálni, és írogatni, meg gitározgatni nektek, de ott egy kicsit személyesebben tudjuk a dolgokat kezelni, és remélem, hogy akkor ez mindenkinek be fog jönni. És nagyon izgulok, és már most össze-vissza beszélek, és nem is tudok másra gondolni, nagyon készülök, és nagyon várom, hogy hanyan lesztek, vagy hanyan nem lesztek, és hogy miket fogtok kérdezni. Izgi. Na, ennyi, és ezt osszátok meg, és szóljatok mindenkinek, gyertek, aki akar, várlak titeket. Sziasztok!